Vagy hogyha eltekint az oktavízat kérdésekről, akkor 30 percre van. So we have 30 minutes, including maybe you can get one to Fogok jelezni, jó? Köszöntök mindenkit. Köszönöm. And I'm happy to join the conference on science and spirituality. Nagyon örülök, hogy csatlakozhatom ehhez a konferenciához a tudomány és spiritualitás témakörében. Thank you for the organization invitation. Köszönöm szépen Lámának és a szervezőknek a meghívást. So I'm going to talk about the epics of King Gesar. Tehát ugye Geszár királynak az eposzáról fogok beszélni. So we call it the Gesar or Gesar. Tehát vagy Geszárnak, vagy Geszárnak hívjuk őt. So here, according to Tibetan research and also according to the Chinese national research, so Geszár is the largest epic poem in the world. Tehát a tibeti kutatások és ugyanígy a kínai kutatások szerint is a Geszár a leghosszabb eposz a világon. Maybe some of you know the Asian, the most famous epic Indian Mahabharata. Lehet vannak köztetek, akik ismerik azt az ázsiai, Indiából származó leghíresebb ilyen eposzt, aminek az a neve, hogy Mahabharata. Which is similar, but Geszár's epic is still continuing, and many new volumes are still produced today. Ez hasonlatos, viszont a Geszárnak az eposza az továbbra is folytatódik, tehát a napjainkban is újabb és újabb kötetek jelennek meg. And so we call it the Ling Geszár Jalpo. Jalpo means the king, and Geszár is his name, and the Ling is his land or origin place. Tehát ez a teljes neve, hogy Geszár Gyálpó, amiből a Gyálpó az királyt jelent, a Geszár az a neve, a Ling az pedig az ő helye, a területe. So he was a cultural and spiritual hero. Ő egy kulturális és spirituális hős volt. And then, so Geszár's storytelling, or Geszár's performance and ritual traditions, today we can find mainly in Tibet, but also many other Tibetan neighbor countries. És ezt a tradíciót, hogy Geszárnak a történetét elmesélik vagy előadják, ilyen eseményeket, ezt a tradíciót leginkább Tibetben, de környező országokban is megtaláljuk. So, such as Mongolia, mint a Mongóliában, and Siberia, especially Buryat and Tuva region. Szibériában is, a Buryat és a Tuva területeken. And North India, Ladakh, Nepal and Bhutan. És Észak-Indiában, Ladakh, Bhután és Nepál is. And some modern researchers believe that maybe this name of Geszár has a connection with the Roman Empire, Caesar, Kejsár. És egyes kutatók úgy gondolják, hogy a Geszárnak a neve az kapcsolódik a római uralkodóhoz, Cézárhoz. And sometimes also it's called the Tibetan King Arthur. Néha úgy is hivatkoznak rá, hogy a tibeti Artúr király. Or in Hungary it's King Attila. Vagy Attila király. So from the Geszár's epic or the storytelling was started from 12th century. Tehát Geszárnak az eposza, vagy a történet mesélése az a 12. században kezdődött. But around the
the 16th and 17th century, it was a kind of golden time for Gesar epics. A 16.-17. század volt úgymond az aranykora ezeknek a Geszár eposzoknak. And especially in the eastern Tibet area, so people believe that is Gesar's original place. És ez különösképpen kelet-tibeti területen volt elterjedtek, tehát úgy gondolják, hogy ez a terület, ez a hely Geszárnak az eredeti helye. And then, so epic recited and performed by special Gesar bards. És ezeket az eposzokat elmesélték, vagy előadták ilyen különleges Geszár bárdok. So the interesting part is Gesar's. We cannot say it is only a historical figure. Az érdekes dolog ebben az, hogy nem mondhatjuk azt, hogy Geszár csak egy történelmi alak. In a way, spiritually, Gesar is still alive. Bizonyos szempontból Geszár spirituálisan még mindig él. And new stories and still revealing. És újabb történetek kerülnek elő továbbra is. So actually, also we cannot say exact human, historical figure. Tehát igazándiból nem is mondhatjuk meg, hogy ki az az igazándiból az az emberi lény, az a történelmi lény, akiről szó van. And the Geszár bards, or the storytellers, so we call it the Drumpapa, it means those people goes in a special trance, and then while they are in the state of trance, they are able to tell the new stories. És ezek a Geszár bárdok, ezek a Geszár történetmondók vagy előadóknak ez a neve, ami itt ki van írva, egy Drumpapa, ami azt jelenti, hogy ők egy ilyen különleges transzba esnek, és ebben az állapotban képesek újabb és újabb ilyen történeteket közvetíteni, előadni. And the story is very poetic. A történet az nagyon költői. And of course mostly talking about battlefield. És természetesen leginkább ilyen harci eseményekről szól. And then we believe that reincarnation of the Gesar's retinues, it's continuously coming. És mi abban hiszünk, úgy gondoljuk, hogy Geszárnak a kíséretének a reinkarnációja, újabb testesülése, ez folyamatosan megtörténik, folyamatosan jönnek. Or Indian tradition we call it avatar. Everybody knows avatar because of the movie today. Az indiai tradícióban pedig ezt avatárnak hívják, ezt a szót most már mindenki ismeri a film kapcsán. So for example, Geszár has 20 very close his retinues. Tehát például Geszárnak van 30 nagyon közeli társa, támogatója, kísérője. So many of them they are coming back as an avatar. És közülük nagyon sokan visszatérnek, újra megszületnek avatárokként. And then so some of those avatars becoming Gesar bards and they're able to reveal the new stories. És egyesek ezek közül az avatárok közül Geszár bárdokká válnak, és képesek újabb ilyen történeteket elmesélni. And then some people, they go in trance, and in the trance, in the vision, you meet Geszár himself or his retinues, and then from them, like learning or revealing the new stories, and then they tell to the public. És aztán vannak olyan emberek, mások, akik pedig transzba mélyülve látomásokat tapasztalnak, és ezekben a látomásokban találkoznak Geszárral, vagy Geszárnak a kíséretével, kísérői közül valakivel, és így történetekről értesülnek, amelyeket utána visszatérve elmesélnek a nagy közönségnek. So it's almost like endless epics. Úgyhogy ez majdnem egy ilyen végtelen, véget nem érő eposz történet sorozat. I think already in Tibetan language, like over hundreds of books have been published about Geszár. Úgy gondolom, hogy tibeti nyelven már több mint 100 könyv lett kiadva Geszárról, Geszár történeteiről. And in China, the Chinese
government set up a few very specific Gesar research institutions. És a kínai hatóságok is felállítottak pár Geszár specifikus kutatóintézetet. And many of those books have been translated into Chinese language too. És ebből a sok könyvből nagyon sok kínai nyelvre is le van fordítva. It seems even during the Cultural Revolution, so even, there was a repression of Buddhism, but Gesar's story, the epic, is still kind of continued. És úgy tűnik, hogy még a kulturális forradalom során, amikor a buddhizmus az eléggé el volt nyomva, ennek ellenére a Geszár történet sorozat, ez az eposz, az tovább folytatódott. So here anyway, everybody knows Tibet is the country for spirituality. Azt ugye mindenki tudja, hogy Tibet egy spiritualitásáról híres, vagy a nagyon fontos spirituális ország. And also we can say probably Tibet is one of the main country or the land is representing the spirits. És azt is mondhatjuk esetleg, hogy Tibet a fő olyan ország, amely képviseli vagy megjeleníti a szellemeket, szellemlényeket. We are very rich with spirits. Nagyon gazdagok vagyunk szellemek terén. Do you know the population of Tibet? How many Tibetans? Tudjátok, hogy mennyi Tibetnek a lakossága, hány tibeti van? Less than Hungarians, about 6 million Tibetans. Kevesebb, mint magyar, körülbelül 6 millió tibeti van. But we have billions of spirits. De több milliárdnyi szellemünk van. They are of course without passports. Persze nekik nincs útlevelük. So I think if we count the spirits, probably Tibet has the biggest population. Úgyhogy ha a szellemeket is beleszámoljuk, akkor valószínűleg Tibetnek van a legnagyobb lakossága. So the spirits are, spirits from heaven, spirits from the earth, spirits from the sky, from the forest, from the lake. És vannak olyan szellemek, amelyek a mennyekből vannak, olyan szellemek, amelyek a földdel kapcsolatosak, olyanok, amelyek az erdőkhöz kötődnek, vagy amelyek a tavakkal vannak kapcsolatban. So we believe mostly in each part of the nature there are different types of spirits living. Úgyhogy abban hiszünk, hogy a természet különféle részein különböző jellegű szellemlények élnek. And so in the Geszar's story, we can see the spirits are divided in two worlds, Garcho and Nacho. Means the world of the light and the world of darkness. És azt láthatjuk, hogy a Geszárnak a történetében a szellemek két csoportra vannak osztva, a Garcho és a Nacho, ugye a fénynek és a sötétségnek a szellemei. Which is very similar, I think, in the Western culture when we talk about the angels and the demons. Ez nagyon hasonlatos ahhoz, amikor a nyugati kultúrában az angyalokról és a démonokról beszélünk. But and then of course there are many spirits. They are also neutral, They are not specially connected with the light world or the dark world. És aztán persze van nagyon sok olyan szellemlény is, akik semlegesek, amelyek sem a fény, sem a sötétség világához nem kapcsolódnak különösképpen. So historically, Geszar's birthplace, they are considering it's Eastern Tibet. There's a place called Derge in Khan area. Történelmileg Geszárnak a szülő otthonát, azt Kelet-Tibetnek tekintik, van ott egy Derge nevű terület, és ott született, úgy veszik. I personally am not so sure. Én személyesen nem vagyok ebben annyira biztos. Because my personal understanding Gesar is more like energy. Mert az én személyes megértésem az inkább az, hogy Geszár olyan, mint egy energia, inkább egy energiaforma. Rather than actual human being. Mint sem egy konkrét emberi lény. So of course today officially many Tibetan scholars, they identify the Gesar's birthplaces and Derge in the Eastern Tibet area.
Persze manapság hivatalosan nagyon sok tibeti tudós így azonosítja be, hogy Kelet-Tibetben, Dergében van a szülő otthona Geszárnak. Because that is a place, a birthplace of many famous masters. Mert nagyon sok híres buddhista mesternek ez a szülő otthona, ez a terület. Who are Geszár's devotees, or Geszár lovers. Olyan fontos mestereknek, akik Geszárnak a követői, vagy nagyon-nagyon szeretik Geszárt. So that's why I think that's the birthplace for many masters than Geszár himself. Úgyhogy úgy gondolom, hogy ez inkább nagyon sok mesternek a szülő otthona, mint magának Geszárnak. And then, so this little boy on the red horse, his name is Joru. És ez a kisfiú a piros lovon, az ő neve Joru. That's when he was a little boy. Amikor ő kisfiú volt még. And then there's an image with his mother, and actually in this story tells also a lot about how do you say, like a family psychology, you know, the importance of the mother and mother-son relationship. És itt az első képen az édesanyjával láthatjuk a kisgyermeket, és ez egyfajta családi pszichológiának a fontosságáról is beszél, ugye az anya-gyermek viszony fontosságáról szól. And yeah, if Geszár was an actual human, maybe he was raised by a single mother. His father is not there much, but very often mentioned about his uncle. És hogyha Geszár tényleg egy emberi lény volt, akkor őt egy egyedülálló anya nevelte leginkább, mert az édesapjáról nincs túl sok szó, viszont van neki egy nagybátyja. And then later, when grown up, Geszár also had 2 wives. És Geszár, amikor felnőtt lett, akkor 2 felesége lett. So what we say, there's a great woman. There's a great woman behind every great man. Ahogy mondani szoktuk, hogy minden nagy ember mögött, nagy férfi mögött ott áll egy nagyszerű nő. So, you know, normally in Tibetan culture is not like one man has many wives. A tibeti kultúrában nem az a szokás, hogy egy férfinek sok felesége legyen. It can happen also one wife has many husbands too. Az is megtörténhet, hogy egy feleségnek van sok férje. Okay, this tradition still exists. Hát ez a tradíció még manapság is létezik. And then this Geszár has 2 consorts of wives. Tehát ennek a Geszárnak 2 társnője, vagy felesége van. The interesting is they represents 2 different like female qualities. És az érdekesség az, hogy ők 2 különböző női minőséget képviselnek. And one is representing the gentleness, compassion, kindness, loving. Egyik őjük a gyöngétséget, a kedvességet, a jóságot, az együttérzést képviseli. Drukmo is called the dragon lady. Drukmo a neve, ez azt jelenti, hogy a sárkány hölgy. But dragon lady, dragon is not a Western dragon, the spitting fire. De a sárkányt itt nem a nyugati sárkányként kell érteni, ami tüzet okál. In the West, when you say dragon, is more aggressive, right? Mert nyugaton, ha azt mondjuk, hogy sárkány, ez egy agresszív dolog. Actually, this dragon lady is representing the gentleness, kindness, and she's very compassionate and very understanding. Tehát ez a sárkány hölgy igazándiból a gyöngétséget, a kedvességet, a jóságot képviseli, ő nagyon együttérző, nagyon megértő. But then the other wife's name is called Atalhamo, is the tiger lady, and that's the strong one. És a másik hölgy, the goddess, yeah. A másik hölgynek pedig Ataklamo a neve, ugye a Lamo az istennőt jelent, és tehát tigris istennő az ő neve, ő az erőteljes, az erős. So it's very interesting because Atalhamo is always ready to fight. Nagyon érdekes, mert Ataklamo mindig készen áll arra, hogy harcoljon. The tiger god is already ready to fight with Geszár against him. A tigris istennő készen áll arra is, hogy Geszárral harcoljon, hogy ellene legyen. And sometimes she rides on the horse, on the back of
horse and she joins Gesar, go for battle. Néha pedig ő is lóra ül, és csatlakozik Geszárhoz, hogy a harcban elkísérje őt, együtt harcolnak. She wasn't the wife, you know, who cleans the house and cook good dishes and waiting for the husband. Ő nem az a háziasszony, aki otthon mosogat, vagy kitakarítja a lakást, és finomakat főz, és várja otthon a férjét. Maybe sometimes she says, "Oh, Geszár, today you cook, I go for war." Mert néha azt mondta, hogy Geszár, ma te főzöl, én pedig megyek a háborúba. Okay. And so today there are some ladies, they claim that they are Lamos avatars. Úgyhogy manapság vannak olyan hölgyek, akik azt mondják magukról, hogy ők Lámónak az avatárjai. And so it's interesting, you know, they are kind of involved more in the sport, you know, in the arrow shooting and playing with swords and so on. Úgyhogy őket inkább a sportok érdeklik, például a nyíl, az íjazás, az íjászat, vagy pedig a kardokkal, kardozás, az ilyen jellegű dolgok érdeklik őket. So here we call this Punu Sumchu is the 30 older and younger brother heroes of Geszár. Tehát ez a Punu Sumchu, ez a 30 idősebb és fiatalabb harcos társai Geszárnak. He's very close to group. Very close group. Egy zárt csoport, egy közel álló csoport. Actually, in this story, the elderly people, you know, they are not much in actual physical fight and battle, but they are sharing their experiences and their knowledge and wisdom. Ugye itt ebben a csoportban vannak idősebb emberek, ők nem konkrétan a harcban vesznek részt, hanem ők inkább a tudásukat, a bölcsességüket osztják meg a többiekkel, tehát így segítik őket. And then the younger heroes are trained in different skills. És aztán a fiatalabb hősök, ők pedig különféle képességekkel rendelkeznek, különböző dolgokban jó. It's pity, you know, in the Tibetan tradition, we take it in a so spiritual level. A tibeti tradícióban ezt egy nagyon spirituális dolognak, spirituális szinten vesszük ezeket a dolgokat. Maybe just taking the spiritual part a little bit overdo. Úgyhogy lehet, hogy egy kicsit túl csináljuk, túl műveljük a spirituális részt. So, you know, if we compare the Chinese tradition with Tibetan tradition, I think in the Chinese culture, most of it they take more physically and materially. Hogyha például összehasonlítjuk a kínai tradícióval a tibetit, a kínai tradícióban inkább fizikailag, anyagilag veszik a dolgokat. Right. So in the, you know, the Buddhism developed both in China and Tibet historically. Történelmileg a buddhizmus az úgy Kínában, mint Tibetben is kifejlődött. And then two different nationalities, they embraced the same Buddhist tradition. A két különböző nemzet ugyanazt a buddhista tradíciót felvette. And both of them, they knew it's important to protect this new spiritual tradition. Felkarolták, és mindketten tudták azt, hogy nagyon fontos megvédeni ezt az új spirituális tradíciót. And you guys know how the Chinese, they try to protect Buddhism in China, right? És ti srácok, ti azt ismerhetitek, hogy a kínaiak hogyan próbálták megvédeni a buddhizmust Kínában. Tudjátok? Ismeritek? Do you know Kung Fu Panda? Kung Fu Pandát például? Kung Fu Panda, right? Chinese, they do Wushu, Kung Fu, and all the martial arts. Tehát ugye a kínaiak a Wushu-t, a Kung Fu-t és az összes többi ilyen harcművészetet. Spiritual martial art or Buddhist martial art? Spirituális harcművészet vagy buddhista harcművészetnek nevezik ezeket. They don't use much these very harmful arms, but defending arms, you know, playing with steeds and with, you know, yeah. Tehát ők nem használnak túl sok ilyen ártó, nagyon-nagyon erőteljesen bántó vagy megsebesítő fegyvert, hanem inkább olyan fegyvereket alkalmaznak, amelyek a védelemre szolgálnak, mint például a botok és az egyéb ilyen dolgok. Right? Probably you guys know the Shaolin Kung Fu. You know? Shaolin is a very famous Buddhist temple, and all monks are trained in martial arts.
Például lehet, hogy ismeritek a Shaolin Kung Fu-t, ez egy nagyon híres buddhista templom, és ott minden szerzetes ebben a Shaolin harcművészetben van képezve. So all those young monks are protecting the monasteries and their tradition. Tehát ezek a fiatal szerzetesek mindannyian védelmezik a kolostorukat és a tradíciójukat. So when there's no war, they are monks, and when there's war, they are armies. Tehát amikor nincs háború, akkor ők szerzetesek, amikor viszont harc van, háború van, akkor ők katonák. And mostly for defense. És leginkább védelmet szolgálnak. So then that's interesting, you know. In Tibet also we could have the martial art. Úgyhogy ez érdekes, Tibetben is meg lehetett volna ez a harcművészet. Because when we study about Geszár epics, you know, these 30 heroes, the elder ones and younger ones, all different ages, and they all have different, very specific skills for the fight or battle. Hiszen amikor ugye tanulmányozzuk, vagy olvassuk ezeket a Geszár történeteket, eposzokat, akkor láthatjuk, hogy ott van ez a 30 társ a Geszárnak, az idősebbek és a fiatalabbak, és megtudhatjuk róluk, hogy ők különféle képességekkel, tudásokkal rendelkeznek, amelyeket a harcok során tudnak alkalmazni. So then the Tibetan people, you know, the way to Tibetan people to protect the Buddhism is not physical fight. Úgyhogy a tibeti embereknek a módja, hogy megvédjék a buddhizmust, az nem a fizikai harc. It's more spiritual defense. It's called the practice of Mahakala. Úgyhogy ez inkább egyfajta spirituális védelem, amit ők gyakorolnak, ezt hívják a Mahakala gyakorlatának például. A Dharmapala means the Dharma protectors. Vagy Dharmapala, ami Dharma védelmezőt jelent. Dharma protectors. And then more or less we do the rituals, prayers, and you know, special offerings. We're asking the protectors of the spirits to protect it. Tehát szertartásokat végzünk, imákat végzünk, különleges felajánlásokat teszünk, és azt kérjük ezektől a szellemektől, szellem lényektől, hogy ők védelmezzenek, vagy védjék meg a tanításokat. Okay, so then actually in the Gesar epics they talk about, you know, from Tibet to Mongolia, and there was one war, it's called the Horling. Usually the battle between the Ling and the Mongolia. So you see the Gesar went to war in Mongolia too. A történetek, a Geszár történetei ugye Tibet területéről, Kínáról, Mongóliáról is szólnak. Van egy ilyen történet, hogy Horling, tehát ugye láthatjuk, hogy Geszár a mongolok ellen is háborúba indult. There's one big book, it talks only about that battle. És van egy nagyon-nagyon nagy, vastag könyv, ami csak erről a harcról szól. Of course, in that battle, at end, the Gesar won. Persze ennek a harcnak a végén Geszár nyert. The Mongols. Legyőzte a At mongolokat. that time, Mongols, they called their Hor. That's their name. Their name. Tehát ugye abban az időben a mongolokat Hornak hívták, ez volt a megnevezésük. Horok. Maybe Huns, Hungarian origin. Lehet, hogy a Hun és a magyar eredet és a Hor hasonló. It's called the Horling. Hor and the Ling usually means the battle between Hor and Ling. Tehát így nevezik tibetül, ugye a Hor és a Ling, tehát a Hor és a Ling közötti harc, Hor-Ling Yunjil, az a harcot jelent. And then there's another one, it's called the Tazi. Tazi, ancient time referred to the Iran, Persia. És egy másik a Taxik, ami az ősi időben Perzsiát jelentette. And so Gesar was fighting in Persia too. Úgyhogy itt a Perzsa részen is harcolt. So that's why it's interesting. If you can imagine a real historical figure, so Geszár is the spiritual Genghis Khan. Úgyhogy ha el tudjátok képzelni, mint egy igazi történelmi alapot, akkor Geszár a spirituális Genghis Khan. But only different is, you know, in the only difference is in the Genghis Khan's battle story. You know, we can see lots of blood.
Csak az a különbség, hogy a Dzsingisz Kánnak a harc történetében sok vért látható. And Geszár story. Okay. Geszár story. Okay. Yeah, Geszár story is more about method, wisdom, communication, understanding, skills. Very much like spiritual methods. Tehát a Geszár története az inkább a módszerekről, a bölcsességről, a kommunikációról, a különféle dolgoknak a megértéséről, a spirituális módszerekről szól inkább. And then, so another interesting part is Geszár's connection with Guru Padmasambhava, the founder of the Tantric Buddhism in Tibet. Egy másik érdekes történet, Geszárnak a kapcsolata Guru Padmasambhavával, aki a tantrikus buddhizmusnak a megalapítója Tibetben. And in the Gesar epic says Guru Padmasambhava was Geszár's guru, his spiritual master. Tehát az egyik ilyen eposz azt mondja, hogy Guru Padmasambhava Geszárnak a spirituális guruja, a mestere volt. And then because of Guru Padmasambhava, Geszár also became a spiritual protector. És így Guru Padmasambhava miatt Geszár maga is egy spirituális védelmezővé vált. Yeah. So this is about Guru Padmasambhava. Úgyhogy ez az oldali Guru Padmasambhaváról szól. Yeah. And the Gesar's epics, he repeats many times about, he went to Guru Padmasambhava's Pure Land to meet him, receiving teachings, and then he's coming back, and then to start a new battle and so on. Úgyhogy a különféle történetek gyakran leírják, hogy Geszár elment Guru Padmasambhavának a tiszta földjére, hogy tanításokban részesüljön, és utána visszatért, és újabb harcokba kezdett. So, with Padmasambhava, Guru Padmasambhava's link, we can see three aspects of Geszár very clearly. Úgyhogy Guru Padmasambhavával a kapcsolat vele három fontos dolgot láthatunk Geszár kapcsolatában. First is Geszár as a legendary human hero. Tehát először is Geszár mint egy legendás emberi hős. Or half human, half spirit hero. Vagy pedig egy félig emberi, félig szellem lényű hős. And then we see Geszár as also protector. És aztán a harmadik aspektusban pedig védelmezőként is láthatjuk ezt. And then also we see Geszár as an enlightened Buddha. Valamint láthatjuk Geszárt, mint egy megvilágosodott buddhát is. So here, this Jumipam is a very famous historical master. Actually, he wrote a lot about Geszár. Jumipam egy nagyon fontos, nagyon híres történelmi alak, egy nagyon fontos mester a múltból, aki nagyon sok tanítást, szöveget írt Geszárról. Jumipam was probably one of the most famous Buddhist scholar in 19th century. A 19. századból Jumipam volt talán az egyik leghíresebb, legfontosabb tibeti tudós. And he loved Geszár. És ő nagyon-nagyon szerette Geszár. And according to him, Geszár was his main protector. Úgyhogy ő úgy tekintette, hogy Geszár az ő fő védelmezője. And then this other master, Khenpo Chime Phuntsok. És itt van ez a másik mester, Khenpo Chime Phuntsok. And probably some of you know the largest Buddhist monastery in Tibet now. Lehet vannak köztetek, akik ismerik, hogy melyik a legnagyobb buddhista kolostor Tibetben. It's called the Larongar. Ez a Larongar. And in its peak there are about over 10,000 monks and nuns. When it was at the peak. In the times. Because then later there are some issues with government. Tehát amikor a csúcsán volt ez a kolostor, tehát a legtöbben, akkoriban 10,000 szerzetes és szerzetesnő volt ott. So the Khenpo Chime Phuntsok was the founder of that. Úgyhogy Khenpo Chime Phuntsok az alapítója volt ennek a kolostornak. And he truly believed that he is always guided by Geszár. És ő szintén abban hitt, hogy őt mindig Geszár vezeti. And I think he often called Geszár his secret protector. Úgyhogy úgy gondolom, hogy ő is gyakran Geszárt az ő titkos védelmezőjének hívta. And so this part, the Geszár's connection with the Dalai,
Ez a rész Geszárnak a kapcsolata Dálával. Dala or Verma, Dala Verma. So it was a pre-Buddhist warrior. Dala vagy Verma, vagy Dala Verma, ő egy buddhizmus előtti harcos volt. So this part is my personal favorite translation. Dala can be the spirit, the protector against the enemies or the harmful forces. Tehát ez az én kedvenc fordításom, hogy ez a Dala, ez lehet egy olyan védelmező, aki az ellenségek vagy az ártó erők ellen védelmez. Or the Dala has another meaning, is called the supreme sound. Ugyanakkor a Dalának az a jelentése is van, hogy a legfelsőbb hang. So the supreme sound can be like energy, vibration. Legfelsőbb hang, ez lehet egy energia, egy rezgés. And that possibly, not possibly, and we all have that kind of energy. És ezzel nem csak, hogy valószínűleg, hanem bizonyosan mindannyian rendelkezünk ezzel az energiával. As Buddhist tradition, we believe we all have Buddha nature. Tehát a buddhista tradícióban mindannyian abban hiszünk, hogy a Buddha természettel rendelkezünk. We are all born with a perfect, the sound or the vibration of the hero. És mindannyian a hős hangjával, vagy a hős rezgésével születünk ezzel a then in a way it depends how we recognize that our own energy and how to reconnect to that. És akkor ez azon múlik, hogy az a kérdés, hogy mi mennyire tudjuk felismerni ezt a minőséget, ezt az energiát magunkban, és mennyire tudunk ehhez kapcsolódni. That's it. Ez minden. Okay, any questions? Vannak-e kérdések? Gesar is his brother, he's Eva. Geszár az ő testvére is, a másik fiú, őt Evámnak hívják. Yes, questions? Egy olyan kérdésem lenne, hogy a tibeti naptárban tigrisével ez az év, és ezzel kapcsolatban hallottuk, hogy Geszár király egyik felesége a tigris királynő, aki nagyon harcos volt. Most van-e összefüggés, hogy ez az év esetleg harcosabb, mint a különböző évek, tehát egy kiemelkedően harcos év ez az év? So in the Tibetan calendar, now we say that we are in the tiger year, this year, and we heard that one of the consorts of the wives of Geszár was this tiger lady who was very fierceful, wrathful. So is there a connection? Does this mean that this year is quite wrathful, fearful year, or there's no connection? Yeah, I think so. You see, it's a wrathful year, right? Úgy gondolom, hogy van, hiszen láthatjuk, hogy ez egy harcos. What's happening in Ukraine, it's wrathful. Ugye, ami Ukrajnában történik, az elég harcos dolog. But we don't consider actually tiger is a bad animal. De nem, egyébként nem tekintjük úgy, hogy a tigris az egy rossz állat lenne. But tiger has that kind of energy, like also the tiger nest in Bhutan. This tigeress, and she has powerful energy to conquer the demonic forces. Viszont ugye nagy erővel bír a tigris, mint például Bhutánban van ez a tigris fészek nevű hely, szent hely, ugye, ami azt jelenti, vagy azt fejezzük ezzel ki, hogy rendelkezik azzal az erővel, hogy az erős negatív erőket legyőzze. Ha Hun Attilának és Geszárnak a viszonyáról hallhatnám még bőven beszélni. If you could speak something about the relationship between the Hun Attila and Geszár, the connection or relationship of the two. I don't know much about Attila. Nem tudok túl sokat Attiláról. Sorry. Sajnálom. But Geszár has, how do you say? As I said about Geszár, if you read the Tibetan books, there are hundreds of books. De ahogyan mondtam, hogy a tibeti könyvekből több száz ilyen könyv van, Geszár könyv. And sometimes these stories and personality changes according to the books.
És néha ezek a történetek és személyiségek azok váltakoznak is a könyvek szerint, a különféle I'm sure if we könyvekben. do a research, this one of these stories is similar to Attila's story. Úgyhogy biztos vagyok benne, hogy ha egy kutatást végeznénk, akkor találhatnánk olyan történetet, ami hasonlatos Attila történetéhez. Magyarul is. Azt szeretném megkérdezni, hogy a szent harcosról általában, mint a tanvédőről tudnál valamit mondani. Még itt megemlíteném az Zrínyi Miklósnak egyik művét, ahol azt írja, hogy valójában sokan azt gondolják, hogy különböző mesterségek milyen fontosak, de hadsereg és katonaság nélkül igazából nincs ország, és akkor nem lehet semmilyen mesterséget űzni. Tehát, hogy van ennek valamilyen megfelelője a tibeti kultúrában, amit az Zrínyi Miklós írt. So about his question is about the warriors and these heroes and the protectors, the dharma protectors or other kinds of protectors, because our hero, the Zrínyi Miklós, who is the person of this conference, he wrote about this, that there are many jobs that people can do which can be considered important, but if there are no army people, then there is no country and there is no nation. So if there are no these protecting hero people, then the others also cannot be. So, tehát, hogy akkor a kérdés az, hogy so the sacred warrior, de mi a kérdés ezzel? Hát, hogy a tibeti kultúrában ezt hogy látják? So how is it viewed in the Tibetan culture, this sacred warrior? Because this is how it is viewed in Hungarian, that it's important. Yes, sacred warriors are, I think normally we consider they are bodhisattvas. They are like avatars. Tehát ugye ezek a szakrális harcosok, ezeket úgy tekintjük, hogy ők a bodhiszattvák, olyanok, mint az avatárok. So the bodhisattvas, they reincarnate in Tibet as real physical heroes too. Tehát a bodhiszattvák azok reinkarnálódnak Tibetben igazi fizikai hősökként is. So they protect the nation, the language, the spiritual tradition. Tehát ők védelmezik a nemzetet, a nyelvet, a spirituális tradíciót és a földet. So Tibetan word normally we call TuS. Actually the Sanskrit word is more like avatar. Tibeti őret Tulkunak hívjuk, aminek a szanszkrit megfelelője ez az avatár. Nagyon szépen köszönjük dr. Nidának az előadását, és fogadja a konferenciát.